Jó, hát akkor beleállok ebbe a kérdésbe egy kicsit. Őszintén szólva nem tudom, mert nem fogorvos szerettem volna lenni, tehát azt hiszem, hogy én akartam rossz doktor lenni a vészhelyzetből, és aztán végül is fogorvos lett belőlem. De ha a kérdés arra irányul-e, hogy most mondjuk elégedett vagyok-e azzal, ahol vagyok, akkor azt kell mondanom, hogy igen, bár mindig kell, hogy legyenek az embernek új és új céljai. Végzős fogorvosként sosem gondoltam volna azt, hogy én egyszer ennyire fogom szeretni a hivatásomat, vagy hogy azt mondhatom, hogy talán jó értelemben véve bele vagyok szerelmesedve a szakmámba és a hivatásomba. Ezt 6 év egyetem után, hogy polkorrektül fogalmazzak, nem gondoltam volna, hogy feltétlenül így lesz. A pályám elején kerestem a helyemet, illetve bizonytalan voltam azzal kapcsolatban, hogy meg fogom tudni állni a helyemet a fogászati szektorban. Tehát tanácsként talán azt mondanám a fiatalkori önmagamnak, hogy jobban higgyek magamban, és bízzak abban, hogy a megfelelő helyen vagyok. A fogorvoslás kapcsán sokak talán elsőre a manualitásra asszociálnak, ami szó se róla, hogy elengedhetetlen skill, gyakorlati készség kell, hogy legyen, hiszen apró műtyűr dolgokkal babrálunk egész nap, de tulajdonképpen egy órás műves is ezt csinálja azzal a különbséggel, hogy mi húsvér embereken dolgozunk, és ez az a faktor, ami szerintem nehézzé teszi ezt a szakmát. Tehát muszáj tudni bánni az emberekkel, illetve érteni az emberek nyelvén egyfelől, másfelől, mivel brutális iramban fejlődik a fogászat, akár anyagok, eszközök, technológiák tekintetében, szerintem egy jó fogorvosnak haladni kell a korral. És ez azért nehéz, mert a szakma borzasztóan fragmentálódik, tehát apró kis részterületekre oszlik, és ennek egy hátulütője az, hogy egyfajta szakbarbárrá válik az ember, de pont az óriási nagy tudásanyag miatt muszáj. Tehát a polihisztorok kora én azt gondolom, hogy lejárt, és egy vagy néhány szakterületet ki kell választania magának az embernek, és abban elmélyülnie. Tehát azt gondolom, hogy manualitásra van szükség, jó pszichológusnak is kell lenni, és haladni kell a korral. A digitalizáció az, ami leginkább áthatja a fogászatot, és erről nemhogy nem jelen időben kell beszélni, hanem gyakorlatilag évtizedek óta, tehát tulajdonképpen egy online, tehát nem papír alapú páciens dokumentációs szoftver is már digitális fogászatnak számít, nem beszélve a képalkotókról, intraurális szkennerekről, és a többi, és a többi. Tehát borzasztó nagy a fejlődés, aki ezzel nem tart léptéket, az le fog maradni. És azt gondolom, hogy ami egy nagyon érdekes aspektus ezzel kapcsolatban, az a mesterséges intelligenciának a térnyerése. Tehát egyre inkább abba az irányba megyünk el, akár hogyha az általános medicinát nézzük, hogy a mesterséges intelligencia fog helyettünk diagnosztizálni és bizonyos értelemben döntéseket hozni. Hogy ez jó vagy rossz irány, azt most még nehéz eldönteni, de az biztos, hogyha ezt a mi szolgálatunkba állítjuk, akkor egy szebb és kiszámíthatóbb jövő elé néz az orvoslás, és így a fogorvoslás is. Mindenek előtt valószínűleg még kevesebb hajjal, és a maradék az még inkább ősz lesz 20 év múlva. Bízom benne, hogy egészségesen is a munkámat ugyanígy szeretve fogok állni a fogorvosi szék mellett, illetve oktatóként igyekszem átadni majd ugyanúgy a tudásomat. Szerintem nagyon sokat fog változni a világ. Talán Pivko professzor úr mondta egyszer egy előadásában, hogy ugye ez a fajta fejlődés, ez exponenciális, nem lineáris. Az azt jelenti, hogy az exponenciális fejlődés mi emberi aggyal képtelenek vagyunk felfogni, akármennyire jó a képzelőerőnk vagy a fantáziánk. Tehát
Ha 20 évvel ezelőtt nekünk valaki lefesti a jelenlegi képet, hogy hogyan működik a fogorvoslás, vagy a medicina, vagy egyáltalán a világ, akkor nehezen hittük volna el. Szóval 2 évtized az egy nagyon nehezen belátható időintervallum. Vélhetőleg még modernebben fog működni minden, és még inkább kiszámíthatóbb végeredménye lesz a klinikai beavatkozásoknak. A fiatalok, abban reménykedem, hogy fiatalosnak látnak, illetve én próbálok mindenképpen megőrizni a fiatalos és gyermeki személyiségemből is valamennyit, illetve abban reménykedem, hogy, és ezt látom az életemben is, hogy szerencsére megkeresnek fiatal kollégák, kolleginák, hogy akár szakmai iránymutatással vagy kérdésekkel, ami egy jó dolog, mert annak idején én is bátran mertem oda menni idősebb, tapasztaltabb kollégákhoz, és közülük nagyon sokan segítettek, tehát abban bízom, hogy én is tudok segíteni másoknak. Az idősebb generáció is egy nagyon érdekes kérdés, mert ilyen értelemben én mindig egy kicsit koravén voltam, vagy annak tartottam magam, tehát mindig szívesen zártam az idősebbekhez. Nagyon szívesen ülök le beszélgetni nálam tapasztaltabb és okosabb emberekkel, és nagyon szívesen szeretek hallgatni, és az utóbbi években részint a Dental Press kiadványainak köszönhetően nagyon sok szakmabelivel volt szerencsém interjút készíteni, nagy interjúkat, mély beszélgetéseket, és mindig az emberi oldaláról próbálom ilyenkor megismerni az adott illetőt. Tehát azon túlmenően, hogy milyen szakmai életútja van, mindig arra vagyok kíváncsi, hogy mik voltak azok a mérföldkövek, vagy voltak-e esetleg olyan hibapontok, amiket mondjuk nem érdemes elkövetni. Tehát a kérdésre válaszolva, hogy hogyan látnak, ezt nehezen tudom megítélni. Én viszont egyáltalán nem osztom azt a véleményt, hogy akkor az idősek már lefelé szálló ágban vannak, tehát nagyon is szeretek nálam tapasztaltabb és idősebb kollégákkal és emberekkel eszmét cserélni.